Sziasztok! Nem tudom, hogy honnan elkezdtél ide, és hogy találtál rá erre a videóra, de biztosan nem véletlen, hogyha itt vagy. A mai napon szeretném kérni, hogy engedjétek meg, hogy imádkozzak értetek, és ha gondoljátok, akkor imádkozzatok velem. Drága Úr Jézus Krisztus, hálát adok neked azért, hogy itt lehetünk a te jelenlétedben, és hogy a te közelségedet érezhetjük. Hálát adok neked minden nézőért, aki most ezt a videót nézi. És kérlek téged, Uram, hogy áld meg őket, és akármilyen nehézségen, akármilyen megpróbáltatáson, akármilyen problémán, akármilyen elcsüggedésben, akármilyen megfáradtak, betegek. Kérlek, te adj nekik vigasztalást, és add, hogy a te lábadnál tudjanak megpihenni. És Uram, mindannyiunknak szeretetre van szükségünk. De ez a világ szeretete, az emberek szeretete nem tudja betölteni a mi szívünk éhségét, és nem tudja betölteni azt az űrt, amit csak te tölthetsz ki. Ezért kérlek téged, hogy mutasd meg és éreztesd meg velünk azt a szeretetet, a te szeretetedet, ami be tud minket tölteni, és csak azt tud minket megelégíteni, és semmi más. Ezért kérlek, költözz a mi szívünkbe, mert te vagy maga a szeretet. És Uram, olyan csodálatos az, hogy megtapasztalhattuk már eddig is a te szeretetedet, és oly sokszor a te szereteted vigasztalt minket, gondoskodott rólunk, tanított minket, simogatta meg a lelkünket, vidámított meg minket. De olyan sokszor elfordultunk tőled, és nem kellett nekünk ez a szeretet, hanem más bálványokhoz fordultunk, és máshonnan próbáltuk ezt a szeretetet, ezt az űrt megszerezni és betölteni. És kérlek, bocsáss meg nekünk ezt, Uram, amikor nem tőled vártuk a megnyugvást, nem tőled vártuk azt, hogy megvigasztalsz, nem tőled vártuk azt, hogy megvidámítasz, hanem másban kerestük a boldogságunkat és az örömünket. Kérlek, bocsáss meg nekünk, és kérlek téged, hogy mindaz, aki most ezt az üzenetet hallja, és ezt az imát hallja, kérlek téged, hogy minden fájdalmunkat te enyhítsd, hiszen téged érdekel az, hogy vagyunk, és téged érdekel minden örömünk, minden kis apróságunk, minden kis döntésünk, téged érdekel, és te vagy az az Úr, aki nem a távolból figyelsz minket, hanem itt vagy bennünk, és itt élsz bennünk, te alkottál minket a saját kezeddel. És ezért senkit sem érdekel jobban a mi holdlétünk, mint téged. Ezt köszönjük neked, és kérlek, adj nekünk gyermeki lelket, hogy minden örömünkkel, minden bánatokkal, minden dologgal, amíg apróságnak tartunk, oda tudjunk szaladni te eléd, a te színed elé, és elmondani neked, mint amikor a kisgyermek oda szalad az anyjához. Kérlek téged, hogy ilyen kapcsolatot adj nekünk, és kérlek, adj nekünk igaz bűnbánó szívet, hogyha megbántottunk téged, hogyha azt tettük, amit tudjuk, érezzük, hogy te szent lelked által érezzük, hogy nem tetszik neked, és megbántottunk, elfordultunk tőled, bocsáss meg nekünk. És kérlek téged, adj nekünk bölcsességet arra, hogy legközelebb ne kövessük el azt, ami neked nem tetszik,
hanem újítsd meg a mi szívünket, és egyre jobban és jobban formálj a te képmásodra, hogy ne a régi óemberünk és a régi bűnös életünk nyomai látszódjanak rajtunk, hanem a te vonásaid, a te szentséged, a te szelídséged, a te alázatosságod, a te tűrésed, a te türelmed, a te önmegtartóztatásod. Ezek a gyümölcsök látszódjanak a mi életünkben, és ne a bűn, ne a bálványimádás, ne a paráznaság, ne a gyűlölködés, ne a pletykálkodás, ne a hazugság, ne a mértéktelenség, és ne a testi vágyók betöltése, hanem csak is a te gyümölcseid. Uram, tudjuk, hogy még nem vagyunk tökéletesek, és még nagyon sok mindent el kell hagyjunk ahhoz, hogy neked igazán tetszők lehessünk, de te így is értékesnek tartasz minket, és te elfogadsz minket, ahogy vagyunk, de köszönjük azt, hogy nem akarsz így hagyni minket, hanem te adod nekünk a változást, és nem hagysz minket a bűnben, nem hagyod, hogy a bűn rabsága fogva tartson minket, hanem a te fiad vérével feloldozol minket, és képes vagy arra, hogy feloldoz minket, hogy többé nem kell már semmilyen bűnnek alávetni magunkat, hanem van szabadságunk arra, hogy eldöntsük, hogy mi nem azt fogjuk követni. Ezt köszönöm neked, és hálás vagyok érte. Kérlek téged, hogy áldj meg minket, légy velünk közösségbe, tölts be minket. Jézus Krisztus nevében. Amen.